Hello, Bori, te vagy az? Figyelj, kéne nekem 3 kiló pizza, de most mit mondjak? Várjál, zavarják az aurámat. Igen, jó van, gyere akkor holnap után, jó? Várlak. Hülye kurva. Jól van, oké, puszi. Szia, jól van, szia. Ez ki volt? Elmondanád? Jaj, kicsim, szaros a szád. Jaj, de büdös a szád, rohagy meg. Na mindegy, holnap elkapjuk, le fog bukni. Ez az. Hello, Linda! Hova megyünk moziba? Nem mész sehova, jó van? Ó, együtt a nagy csapat! És még ti is itt vagytok? Hát ez aztán csodálatos. Igen, itt vagyunk. Igen? Most ilyenkor miért nem pofázol be nekem, mi kis kurva? Ezt most leteszem inkább.